Bibliából az Ezékiel próféta könyve 37. részének az első 10 verset. A felolvasás után, áldás kérő imádban kérjük, hogy bevessen minket Mihály Ezékiel próféta könyve 37. részének az első versén kerül az olvasás. Lőjén rajtam az Úrnak keze, és kivitt engem az Úr lélek által, és vetőn engem a völgynek közepette meg csontokkal rakva vala. És átvitt engem azok mellett körös körül, és imé felette sok vala a völgy színén, és imé igen megszáradtak vala. És mondanékem, embernek fia, vajon megéled neki ezek a tetemek? És mondék, Uram Isten, te tudod. És mondanékem, prófétája tetemek felül, és mondja néki, ti megszáradt tetemek, halljátok meg az Úr beszédét. Így szól az Úristen ezeknek a tetemeknek. Íme én bocsátok idelétek lelket, hogy megéledjetek. És adok reátok inakat, és hozok reátok húst, és bőrrel beborítalak titeket, és adok belétek lelket, hogy megéledjetek, és megtudjátok, hogy én vagyok az Úr. És én profétálék, amint parancsolva vala, és mikor profétálnék, lőtt zugrás, és imét zörgés, és egybe mennének a tetemek, mindenik tetem az ő teteméhez. És látám, és imé inak valának rajtuk, és hús növekedik, és felül bőr borítál be őket, de lélek nem valamit bennük. És mondanékem, profétálj a léleknek, profétálj embernek, fia, és mondjad a léleknek. Ezt mondja az Úristen, a 4 szelek felül jöjj elő lélek, és lehely ezekbe a megölettekbe, hogy megéledjenek. És profétálnék, amint parancsolán, és belőjük méne a lélek, és megéledének, és állának lábaikra felette igen nagy sereg. Eddig olvastuk az igét, imádkozunk. Nos, életet Isten kegyelméből a kémeli gyülekezetben voltam, és szolgáltam egy ünnepi Isten tiszteleten. A kémeli testvérek ünnepeltek azért, mert a Szentlélek körbe jövetelének ünnepe volt a tegnapi nap is, ez volt a pünkösd első napja, és ugyanakkor ünnepeltek azért is, mert 11 fehér ruhás tett vallást ítélről a gyülekezet előtt. Nagyon sokan eljöttek az Isten tiszteletre, a testvérek az új imaházba 350 széket bevittek, és nem volt elég, még hozni kellett falukat és lócákat, hogy helyet foglalhassanak azok, akik eljöttek az imaházba. Hozom a lelkipásztor és a gyülekezet köszöntését. Elolvastuk az Ezékiel könyvéből ezt az ismert igét, beszámol a próféta arról, hogy az Úr adott egy mennyei látást neki, és a látás alapján egy nagyon komoly tanítást. Szeretném, hogyha megfigyelnénk ige alapján azt, amit Isten tanítani akar nekünk, és ezért először lássuk meg azt a szomorú képet, amit megláttatott Isten akkor a prófétában. Aztán értsük meg azt a nehéz kérdést, amit Isten feltett a prófétának, és végül lássuk meg, hogy mi a feladat, ami várt akkor Ezékielre, és milyen feladat vár esetleg mire most. Amúgy a feladat egy egyszerű feladat, mégis nagyszerű, mert Isten ereje és hatalma munkálkodott által. Egy szomorú képet mutatott be Isten a prófétának. Látomásnak persze, hogy aztán megértse, hogy milyen szomorú helyzetben van Izrael népe. Kivitte őt az Úr lélek által valahova, hegyek között, egy völgyet látott maga előtt, és a völgy színén emberi csontok voltak szétszórva, de nagy mennyiségben. Szétszórva úgy, hogy nem volt egész csontváz, hanem itt egy koponya, ott egy lábszárcsont, oldalbordák, így szétszórva a völgy színén emberi csontok. És amikor ezt a próféta látja, megpróbálta a magyarázatot megtalálni erre, és azt mondja, itt egy hadsereg volt valamikor, és ezeket lemészárolták egy napon, és annak a maradványait látjuk most. Akkor az Úr azt mondja a prófétának, hogy ez tulajdonképpen Izrael népének a képe, így néz ki Izrael. És ugye olvastuk már a Bibliából is, meg látjuk a történelemben is, hogy mi történt Izraellel,
mivel hogy elhagyták az Urat, hátat fordítottak az Istennek, az ő törvényének, aztán Isten ellenséget küldött rájuk, és szétszórta őket szinte az egész világon. Nem csak az történt, hogy ők szellemileg meghaltak, hogy megszűntek létezni, mint nemzet, mint egységes nemzet, hanem ez a szétszóratás, ez még fájdalmasabb. Az egész világra szétszórta Izrael népe. Ezt látjuk már az Ószövetség korában is, amikor fogságba vitték őket, vagy aztán majd később, Krisztus után 70-ben lerombolják Jeruzsálemet, és az Izrael népe szétszóratik az egész világot, minden mai napig. Van, ahogy ugye erőfeszítések történnek politikailag is, hogy Izrael ismét működjön úgy, mint nemzet, hogy elfoglalják azt a helyet, amit Isten neki megígért, vagy megígérte még az ő atyáiknak, Ábrahámnak, Izsáknak és Jákobnak. De napjainkban is azt látjuk, hogy vannak erők a világon, megpróbálják Izrael népét teljesen megsemmisíteni. Mint hogyha hasonló lenne a mai helyzete, Izraelnek mai helyzete, az Eszter könyvében leírt helyzettel, amikor gonosz Hámán elhatározta, hogy megsemmisíti a zsidókat, de teljesen megsemmisíti őket. Persze ez egy gonosz ember volt, és azt tudjuk mondani, hogy minden időben, aki a zsidók ellen harcol, és aki Izrael népét bántja, az gonosz ember. Az gonoszság. Mert nem szabad elfelejteni azt, hogy Izrael népe Isten népe. És ha most eszembe jut az Eszter könyve, igaz, hogy az Eszter könyvében látjuk azt, hogy egy elvilágiasodott Izraelről van szó. Isten neve nincs megemlítve ebben a könyvben, de amikor eljutott a nép egy válságos pillanathoz, akkor egy emberként Istenhez emelték fel az ő szívüket és az ő szavukat, és keresték az Urat, az Istent, és böjtöltek és imádkoztak. És Isten hatalmasan beavatkozott a történelemben, megfordította a menetét a történelemnek. Arra gondolok, hogy milyen lenne, ha most ezekben az időkben Izrael népe az egész világon egy emberként az Úr felé fordulnak, és megtérnének az Ábrahám, Izsák és a Jákob Istenéhez, hogy Isten beavatkozna a mai történelemben, és megváltoztatná a dolgok menetét, beavatkozna olyan módon, hogy olyat még nem látott ez a világ. Egész biztos vagyok benne. És hiszem, hogy ez be is fog következni, mert a Biblia beszél arról, hogy Izrael visszatér Istenhez. Elfogadják a Mesiást, a Jézus Krisztust, és azt fogják mondani, hogy áldott, aki ő az Úrnak nevében. És ez a profécia szó szerint be fog teljesedni, amikor életre kelnek, és Isten lelke betölti őket is. Felette igen nagy sereg. Isten ezt megígérte, megerősítette az ígéretet számtalanszor az Ószövetségben és az Új Szövetségben is, és hiszük, hogy ez be fog következni. És mi, mint keresztények, mint gyülekezet, mi imádkozunk Izraelért, ne felejtsük el soha. Főleg most, amikor látjuk, hogy milyen zűrzavaros a helyzet, imádkozni kell a Jeruzsálem békességért, imádkozni kell Izrael népért. De ha jól belegondolunk, testvéreim, akkor valahogy párhuzamot látunk itt Izrael és a keresztény gyülekezet között. Mint hogyha ez a tanítás, ami itt van, vagy ez az üzenet, ami itt van ebben a látomásban, alkalmazható lenne a keresztény közösségre, vagy a keresztény világra, a keresztény gyülekezetre is. Ugye megölettek. Nincs már bennük élet. Gondoljunk most a nyugati gyülekezetre, a nyugati világra, az úgynevezett keresztény világra, Nyugat-Európa, vagy akár Közép- vagy Kelet-Európa. Gondoljunk az Amerikai Egyesült Államokra, ugye egy keresztény világ. És lássuk meg azt, hogy mi a helyzet ebben a térségben. Hogy mennyire sorvad a gyülekezet. Egyik oldalon ott van a merev, amúgy élettelen, konzervatív irányzat. Másik oldalon ott van a liberális, szabad elvű irányzat. És valahogy a kettő között a kereszténység
úgy elsorvad. A statisztika az ijesztő, ha belenézünk, hogy évente halnak meg a gyülekezetek, és nem születnek új gyülekezetek. Tudjátok, amikor egy gyülekezetben több a temetés, mint a bemerítés, többen halnak meg, mint ahányan bemerítkeznek, az a gyülekezet, az halálra van ítélve. Azt mondják, hogy csak időkérdése. Néhány év múlva teljesen be lehet majd zárni az imaházat egy olyan helyre. Na most, hogyha az egész keresztény világot nézzük, vagy azt mondjuk, hogy a nyugati világban mi történik a kereszténységgel, hogy azt látod, hogy minden évben halnak meg a gyülekezetek, szűnnek meg létezni, és új gyülekezetek nem születnek, akkor azt mondod, hogy ez halálra van ítélve. Ez már csak időkérdése, még néhány év, és vége lesz az egésznek. Annyira lehet ezt látni, hogy a gyülekezetek nem csak, hogy elsorvadnak, hanem eljutnak a teljes megsemmisülésig. Amikor templomokat zárnak be, és imaházakat zárnak be, és templom épületét eladják pogányhitű embereknek, hogy aztán majd pogány célokra legyen használva az, ami keresztény templom volt, vagy imaház, a már egyéb célokra van használva, és egyre több évente szaporodik az ilyen eset. Ez olyan félelem. Elfog a féle, elszorul a szívem, amikor ilyen statisztikát látunk. De lehet közelebb jönni magunkhoz, testvéreim. Itt közel hozzá. Ugye vannak gyülekezetek, ahol valamikor nagyon szépen ment a munka, és dicsekedni tudnak egy fényes múltra. Ha megnézed az albumot, vagy a tablókat, látod, hogy mi volt ott ezelőtt 20, 30, 50, 60 évvel ezelőtt. És ha megnézed, hogy most mi van, hát mi van? Majdnem semmi. Éppen, hogy van valami, de ahhoz még kéne valami, ahhoz, hogy ez legyen valami. Ott vannak még a padok, elborhatva, mókháló már beszőtte, imaházat nem tatarozták, nagyon kivel? Akik voltak már nincsenek, éppen, hogy még néhányan járnak az imaházba. Aztán persze van rá magyarázat, meg tudjuk magyarázni, hogy miért történt ez az egész, de mégis síralmas. Ugye? Síralmas. Hát nem lehetünk közömbösek, amikor ilyet látunk. Amikor azt látjuk, hogy sorvad egy gyülekezet, vagy egy egész régióban, egy egész vidéken, országban sorvad a kereszténység. És akkor ugye felmerül a kérdés, amit nem is mi teszünk fel, hanem maga Isten teszi fel ezt a kérdést, és ez egy nagyon nehéz kérdés. Mert azt mondja Isten, embernek fia, na mit szólsz hozzá? Lesz ebből még valami? Van itt még reménység? Most már látod a képet magad előtt, látod, hogy mi a helyzet. Véleményed szerint lesz itt még valami? Van-e még valami reménység? Van-e valamilyen ötleted? Profita vagy? Értesz a dolgokhoz. Ismersz valamilyen programot? Esetleg? Amit lehetne itt most alkalmazni? Vagy beindítani? Van-e valamilyen elképzelése? Nehéz kérdés. Hogyha a próféta elhamarkodottan válaszolt volna, akkor mondhatta volna azt, hogy szó sem lehet volna. Itt már nem lesz semmi. Felejtsd el, ebből már semmi nem lesz. Ez meghalt, ennek vége, ebből nem lesz semmi. Hát nem csak, hogy meghaltak, kiszáradtak, ezek kiszáradt csontok. Már nincs rajtuk hús, és még a csontvelő is kiszáradt belül üresen. Amikor a szél mozgatja őket, a kurtya zajt képeznek. Itt nem lesz semmi. Sokszor a mi szívünkben is lehet, hogy van ilyen gondolat. Itt már nem lesz semmi.
ebből már nem esem. Mióta várjuk, mióta imádkozunk. Várjuk, hogy jöjjön az Úr, hogy meglátogasson meg. Nem lesz ebből semmi. Még egyszer mondom, ez egy rossz válasz, és egy elhamarkodó válasz. De másképpen is lehetett volna válaszolni, mert az ember nem csak ezt a hibát követi el akkor, amikor nem gondolja jól meg a választ egy ilyen kérdésre, hanem azt is mondhatta volna a próféta, mint egy nagy okos, hogy rendben van, kidolgozunk valamit, összehívjuk a bizottságot, és kinevezünk egy szakbizottságot, jöjjenek ki, állapítsák meg a helyzetet, készítsenek egy programot, és neki fogunk. Meglátjuk, hogy hogy lehet ezeket a csontokat kiválogatni, mindegyiket a maga helyre tenni, esetleg ennyivel összerendezni, összeragasztani, valamit csinálni. És mosolygunk ezen, keserűen persze, de sokszor ilyen megoldásokat hozunk, amikor megoldásra van szükség, és amikor úgy gondoljuk, hogy mi majd aztán megcsináljuk, mert értünk hozzá. Biztos, hogy működni fog. Már látjuk ilyet, vagy hallottuk, hogy mi valahol ugyanezt a módszert használták, és ott nagyon jól beválik, biztos itt is beválik, mi is ezt megpróbáljuk. Most nézzétek meg, testvéreim, hogy a próféta nem hamarkodja el a választ. Nagyon óvatosan választ. Persze, hogy az emberi látás szerint azt lehetett volna mondani, hogy hát ebből nem lesz semmi. Itt nincs megoldás. Ez meghal, ezt el kell felejteni. De a próféta nem felejtette el, vagy nem vesztette el szem elől azt, hogy tulajdonképpen ki is teszi fel ezt a kérdést neki. Hát az Úr. Mivel az Úr az, aki ilyen kérdést feltesz nekem. Hát akkor álljunk csak meg egy kicsit. Nem lehet ilyen könnyen válaszolni, mert az, aki ezt kérdezi tőlem, az az égnek és a földnek a teremtője. A mindenható Isten, aki előtt nincsen lehetetlen, aki mindent megtehet. Ő kérdezi ezt tőlem. És akkor a próféta azt mondja, Uram, te tudod. Nagyon jó válaszol. Ebben persze benne van az is, hogy én nem tudom, és senki más nem tudja. Csak, hogy én nem tudom, de akárki kérdeznék meg, vagy akárkivel konzultálnék, vagy akármilyen könyvekben keresném a megoldást, nem találom meg, mert erre a kérdésre a választ egyedül csak te tudod, Uram. De ebben persze benne van a hit is, mert ugye nem egy olyan bizonytalan válasz volt, de hát Uram, te tudod, ha tudod, nem, Uram, te tudod. Uram, te tudod, más nem tudja. Én nem tudom, Uram, ide kijönni se tudtam volna, hát a lélek hozott engem neki. Én ezt a látást, ezt még el sem tudtam volna képzelni magamtól, még a reális helyzetet sem tudtam volna felmérni magamtól, a lélek segített nekem abban, hogy meglássam a helyzetet. És testvéreim, még a megtérő bűnös is úgy tud megtérni, hogy a lélek vezeti el oda, hogy ő meglássa a maga helyzetét, hogy mennyire siralmas, hogy mennyire szomorú, hogy mennyire elveszett bűnös, akkor tud bűnbánatra jutni, és akkor tud igazán megtérni. És ezért azt mondja a próféta, Uram, én nem tudom, de te tudod, senki más nem tudja, de te tudod, ez biztos, hogy te tudod. És akkor az Úr közvélemény, hogy igen. Tudom, és te leszel az eszköz. És következik a feladat. Az a kérdés merül fel bennem, hogy miért terve volt ennek az egésznek, hiszen úgyis ez az egész az Isten munkája. Hogy azokat az embereket, akik meghaltak, ismét életre jelent. Ezt ő végezte. El volt Ezékielben arra, hogy ilyesmit tegyen. Ez az Isten munkája volt. De miért kellene volt akkor ennek az egésznek, hogy most Ezékielt az Úr kivitte oda, hogy megmutatta neki ezt a képet, aztán felteszi neki a kérdést, törje a fejét rajta, ő úgysem talál megoldást, ezt úgyis csak az Úr tudja, hát akkor az Úr miért beszél egyáltalán ezzel az emberrel? Tudjátok, olyan lelkesítő, amikor megértük a választ erre a kérdésre. Igen, ez teljes mértékben az ő munkája. És mégis ő embereket akar használni.
együtt akarja végezni az ő szolgáját. Azzal az emberrel, aki az embernek fia, de Isten embere, Isten szolgája. Beavatja az embert is az ő munkáját. Eszembe jut a Új Szövetségből az a kis történet, amikor az Úr Jézus egy kisfiúnak a kenyerét elkéri. Ugye hány kenyér voltak? 5 kenyér, 5 kis pogácsa. Az is olyan vékony volt, mint az ostya. Istenek pogácsának mondani. És 2 kis halakkal. És a kisfiú odaadja ezt az Úr Jézusnak. És aztán majd jól tart vele egy hatalmas nagy tömeget. 5000 voltak csak a férfiak, akik ettek ebből, és aztán összegyűjtötték a maradékot 12 kosár. El tudjátok képzelni ezt a kisfiút, mikor hazament, és újságolta az édesanyjának, aki tulajdonképpen oda tette, hogy tariszkájába ezt a kis uzsonát. Anyuka, tudod, hogy én mit csináltam? Igaz, nem egyedül, az Úr Jézus és én. Ketten. Hát jól tartottunk 5000 embert azzal a kettővel, amit nekem adott neked a tariszkát. Az Úr Jézus és én ezt tettük. Rájött testvér. Emlékszel valami olyan, amivel azt mondhatod, hogy az Úr Jézus és én együtt csináljuk? Itt most Ezékiel prófétának megadatott a lehetőség, hogy ő is átélje. Hogy az Úr és én együtt. Ez az Úr munkája, Uram, te tudod, én erre nem vagyok képes. És akkor az Úr azt mondja, igen, együtt fogjuk csinálni. Na jó, mi lesz az én részem, mi lesz az én feladatom? Hát, azt mondja az Úr, de profitálni fog. Na jó, ilyet már eddig is csináltam, hát nagyjából tudom, hogy ez hogy lehet. Igen, ám csak most ezeknek a csontoknak fog beszélni. Tetetek. De hát Uram, ezek úgysem értik, de ezek nem hallják. Hát hogy fogok itt kinézni, hogy száraz csontoknak prédikálok? De csak prédikál, azt mondja az. Ezzel ne törődj! Itt ismét eszünkbe jut Jézus Krisztusnak a mondása János 5-ből, amikor azt mondja, hogy bizony eljön az óra, és már eljött, amikor a halottak, akik a koporsókban vannak, feltámadnak. Igen, ez még nem jött. De eljött az óra, amikor a halottak hallják az Isten fiának szavát, és akik hallják, azok élnek. És nagyon sokszor van így, hogy amikor az igét hirdetjük, az az érzésünk, hogy úgysem hallják, úgysem értik, úgysem törődnek vele, nem ér semmit, falra borsul az egész, és azt mondja az, hogy ne törődj vele, te csak prédikálj. De csak mondja meg. És engedelmeskedik a próféta, és az Úr adja, hogy mi is engedelmeskedjünk. És adja az Úr, hogy amikor mi prédikálunk bárhol, akkor a halottak meghallják az ember fiának a szavát. És meghallják úgy, hogy életre jöjjenek, hogy életre keljenek. És amikor engedelmeskedik a próféta, valami történik. Nagyon szomorú az, amikor mi prédikálunk, és nem történik semmi. Ugye? Itt azt látjuk, hogy itt ő elkezdett profétálni, úgy, ahogy az Úr neki ezt mondta, és amikor ő profétált, valami történik. Hát mi történik? Valami történik ott valahol fenn, és valami történik ott lenn. Azt mondja, lőn zúgás, a zúgás felülről jött, és lőn zörgés, a zörgés pedig lent volt a bőrszín. A zörgés a csontok csinál. A zúgás nem a csontok képezték. A zúgás az ugyanaz a zúgás volt, amit valamikor Dávid is meghallott az eperfák tetején. Amikor láthatatlan erők, Isten serege megjelenik, a seregek urának hatalma megjelenik. És ez volt a jel Dávidnak. Amikor meghallod az zúgást az eperfák tetején, na akkor tudd meg, hogy ott van az Úr. De felolvasta a testvérünk a pünkös történetet. Ott is úgy olvasta, hogy zúgás. És felülről jött a zúgás, mint egy felülről jövő szél. A szél nem szokott felülről jönni, általában valamelyik irányból, északról, délről, keletről, nyugatról. Ez felülről jött, és egy zúgást hozott.
Tényleg, sokszor van úgy, hogy az emberek okoznak zúgást. Igen, ezt is meg tudjuk csinálni. Zúgást, meg zugolódást, meg mindenféle zajt csinál. De ez nem hozza a várt eredményt. Szükség van arra, hogy ez felüljön, ha van zúgás. És hogyha az Úr elkezd munkálkodni, akkor valóban történni fog valami, oda megy a völgy színén. Mert azt mondja, hogy ő zörgés a völgy színén. Hát mi történt? Elkezdtek a csontok mozogni. Mint hogyha valami szél mozgatta volna őket, de nem olyan volt, mintha a szél csak úgy mozgatná a csontokat, és úgy értelmetlenül egyik csont a másik fölé került, vagy megváltoztatta a helyzetét, hanem értelmes módon a csontok megtalálták egymást, mindegyik a maga helyét, és összeilleszkedtek. És egész csontváz alakult. Itt is, ott is, amúgy is. De mindegyik csont megtalálta a maga helyét. Így látta ezt a proféta. És tényleg, ha most a gyülekezetre gondolunk, azt mondja a Biblia, hogy a gyülekezet olyan, mint egy emberi test, ugye? És a hívők ennek a testnek a tagjai. És mint hogy az emberi testben a tagok egymáshoz illeszkednek, és egymásba kapcsolódnak, most a csontokra, ugye, vízületekre, hogyan kapcsolódnak egymáshoz azok a csontok, és mi történt akkor, amikor kikerült a helyéről, vagy megszakadt ez a kapcsolat, és aztán ezért majd aztán lehetett szétszórni őket, és most ennek a fordítottja történik, hogy jönnek vissza a helyükre. Akkor, amikor nincs élet egy közösségben, egy gyülekezetben, akkor megszakadnak a helyi és testvéri kapcsolatok is. Kimegy a tag a helyéről, és elszakad a másik testvértől. Úgyhogy már nem tudnak együtt imádkozni, nem tudnak közösségben lenni. Sokszor úgy annyira megszakad a kapcsolat, hogy még köszönni sem tudnak már egymásnak. Szomorú ez, és ez eltartott sokáig, évekig akármi. Hallottam olyat, hogy évtizedekig is jártak az imaházba, de nem tudtak egymásra nézni, és nem tudtak egymás szemébe nézni, és nem tudtak együtt imádkozni, még köszönni sem tudtak egymást. Milyen szomorú ez? Itt azt látjuk a látomásban, a proféciában, hogy amikor elkezdett profétálni az Úr, az Isten embere, akkor lett egy ilyen mozgolódás is, kezdtek egymáshoz illeszkedni. Mindegyik a helyére állt. Akkor, amikor az Úr elkezdi a mozgolódást a gyülekezetben, azt, amit az Úr lelke indít el, akkor történik ilyen. Hogy az emberek kibékülnek az Úrral, az Istennel, de ki tudnak békülni egymással is. És olyanok, akik haragban voltak sokáig, most már vége, egymás szemébe néznek, megalázkodnak egymás előtt, bocsánatot kérnek egymástól, kibékülnek, átölelik egymást, és helyreáll a kapcsolat, és meggyógyul a közösség, meggyógyul a gyülekezet. Ilyen zörgés volt ott az Völgy színén. És imádkozunk azért, hogy az Úr adjon ilyen zörgést közénk is. Mert van erre szükség. Ha gondolunk most a megtérésre, amikor azt lehet mondani, hogy szinte tömeges a megtérés. Mert már láttunk ilyet, még a mi időnkben is volt ilyen, visszagondolunk most 30-40 évvel ezelőtt, történt ilyen, értek meg egymást után, kiterjedt, kiáll egy egész közösségre, egy egész gyülekezetre. Valahogy a megtérés, a bűnbánat, annak van egy olyan hangja, amit Isten hoz létre. Imádkozzunk azért, hogy legyen ilyen köztünk. Aztán, amikor már ugye elég jól néztek ki, mert nem csak a csontok kerültek a helyükre, hanem aztán hús és inak és bőr borította be őket, jól néztek ki. Jó képű volt test, azt lehetne mondani.
csak hogy élet nem volt még bennük. Emlékszem rá, hogy egy testvér egyszer elmondtam, hogy az Úr elkezdte a munkát, mikor kezdtünk ezzel imádkozni, alig voltunk néhány, 5-6-an, hát most már vagyunk 60-70-en, de még mindig nincsen ilyen. Csak van egy érdeklődés, az emberek szeretnek jönni, már megszerveztük a programokat is, működik minden, csak valahogy még élet nincsen. Imádkozni kell azért, hogy az Úr adjon életet. Valahogy nincsen élő hit az emberekben. És ezért tovább könyörög. És a profit ezt megértette, nem azt mondta, nagyon Uram, hát már ide eljutottunk, halleluja, ez már nagyon jó eredmény, menjünk haza. Nem végeztük el a munkát. Ez egy veszély, akkor, amikor ugye valameddig eljutunk, elindulunk, és látunk valami eredményt, és akkor azt mondjuk, hogy akkor itt most már lehet lazítani. Nem. Itt van valami eredmény. Nem lehet lazítani. A munka nincs elvégezve. Nagyon sok tennivaló van még, és jó látni mindig a következő lépést, mivel kell folytatni, mert folytatni kell. És akkor azt mondja az Úr, nagyon helyes, jó volt, hogy te profétáltál, és éve azon munkálkodott, de most már szükség van arra, hogy te profétálj a lélek. Mert szükség volt az ígére, de szükség van a lélekre is. Ahhoz, hogy igazi legyen az eredmény. Ige és a lélek együtt. Szükség van a lélekre. Profétálj a léleknek is. Amikor ő a léleknek profétál, az olyan volt, mint amikor imádkozik az embernek. Azt mondja, hogy jön isteni lélek. A 4 szelek felül. Nem azt mondja, hogy felülről. És nekünk sem azt kell várni, hogy még egyszer jöjjön el, mint pünkösd napján, mert itt van. A lélek itt van. Lejött 2000 évvel ezelőtt, és itt van. Jelen van. És jelen van a világ. És mi halljuk, hogy munkálkodik. Valahol keleten, vagy nyugaton, vagy északon, vagy délen, halljuk azt, mégiscsak vannak ébredések. És akkor imádkozni azért, hogy Uram, jöjjön hozzánk is. Régi éneket hadd idézek most. Mondja az énekíró, Uram, hallom akarsz adni kedvesül bőségesen. Szomjas földet megitati, küld el rám is. Én rám is. Én rám is. Második ének, ó, ne menj előlem Jézus. Hol másnak mutatsz kegyelmet, előlem sem menj. Uram, jöjj hozzám! Uram, látjuk azt, hogy milyen munkát végzel máskor. Kérünk, jöjj hozzánk is! Isteni lélek. Nem azt kell várni, hogy még egyszer kitöltse az ő lelkét, ő kitöltött az ő lelkét. Jelen van a gyülekezetben, jelen van a világon. Csak azt kell tennünk megnyitni előtte az életünket, helyet adni neki, hogy betöltsön bennünket, hogy aztán életünk legyen. Tényleg imádkozzunk azért, hogy az Úr vizsgáljon meg bennünket, szükségünk van meglátni a képet, a reális képet önmagunkról. Szükség van foglalkozni a legfontosabb kérdéssel, hogyan lehet megoldást találni. És aztán, ha az Úr megmondja, hogy mit kell tenni, akkor engedelmesen cselekedjük azt, amit az Úr mutat nekünk. Hajtsunk fejet, térdet, Isten színe előtt.